Szevasztok srácok, üdvözlök mindenkit a legújabb videónkban. Az év első rally versenyére tartunk, a Monte Carlo rallira. Jelenleg Triestben vagyunk, itt tegnap este aludtunk egyet, és most reggel pedig indulunk tovább Franciaországba. Egy 9 órás út áll előttünk, de valószínűleg az esti gyorsokra nem érünk oda. Úgyhogy induljunk is meg, még eszünk egy jó kis pisztácsos croissant, aztán pedig start. Gyertek! A videó támogatója a Gambúz étterem. Mongólia varázsa egy falatban, autentikus húsgombócok, friss alapanyagokból, kézművesen. Budapesten a Dohány utca 73-as szám alatt. Na, utolsó pihenők egyikéhez elérkeztünk, még 3 óra utazás van hátra, mindjárt átlépjük a francia határt. Úgyhogy 3 óra van a szállásig, a mai gyorsasági szakaszokat nem fogjuk elérni valószínűleg. Úgyhogy majd még a szállásról fogok jelentkezni, aztán pedig holnap reggel, ha minden igaz, a 6-os gyorsaságira fogunk kimenni. Na, megálltunk hóláncot venni, mert itt büntetnek érte elég rendesen, hogyha nincs az autóban hólánc. Közben elindult a verseny, az első gyorsaságin az Evans adott 12 másodpercet az Ogiérnek. Bekezdett elég rendesen. Na srácok, úgy alakult, hogy ideértünk a második gyorsasági szakaszra, most épp rohanunk be a pályára. A hangos autó most megy le, a tűzijátékok már durrognak, úgyhogy mindjárt jelentkezek a pálya széléről, reméljük azért elérjük az első autót. Gyertek! Épp hogy ideértünk, de az volt a szerencsénk, hogy most kicsit késik a start. A havas úton rohantunk felfele, a tüdőmet kiköptem, de ideértünk, annyira nem lesz jó a spot, de legalább itt vagyunk a pálya szélén, nézzétek milyen. Na, sikeresen megnéztük az SS2-nek az élmezőnyét. Solberg első időt, 25 másodperccel vezeti jelenleg a versenyt. Kíváncsi leszek a holnapi napra. Bejelentkezett Solberg az első helyért,
Úgyhogy holnap reggel folytatjuk tovább, az SS6-ra fogunk menni, tartsatok velünk! Na szevasztok! Üdvözlök mindenkit! Monte Carlo Rally pénteki napja. Reggel 8 óra 10 perc, a 6-os gyorsaságira fogunk elindulni nem sokára. Gyerekek, a szállásomat csak így fogom megmutatni kívülről, mert olyan pusztulat szállás sikerült foglalnunk, hogy az valami eszeveszett. Nem tudom, mennyire látszik ez az épület az. Hát nem életünk szállása, de mindegy, holnap menjünk át majd egy másik szállásra. Reméljük az jobb lesz. Tegnap sikerült kiérni ugye a kettes gyorsra, és a kettes gyors azért, ahogy néztem, eléggé nagyon szedte az áldozatait, 14 autó esett ki csak azon a gyorsaságén. Filip Máres kiemelném, hiszen ő annyira megsérült, azt szerintem a bukócsöve, hogy őt nem is engedik tovább versenyezni ezen a hétvégén. A rendezők megnézték az autót, és azt mondták, hogy itt vége a versenynek. Tehát eléggé megsérülhetett a cső, de azt láttam, hogy nem esett egyébként olyan nagyot. Voltak sérülések az autóm, de külső szemlélőként azt gondolná az ember, hogy simán mehetett volna tovább, úgyhogy Filip Máresnek véget ért a Monte Carlo Rally. És hát nem meglepetés az, hogy Oliver Solberg vezeti a versenyt 25 másodperccel, gyerekek. A srác az nem szórakozik, ő meg akarja nyerni a versenyt, és valószínűleg a világbajnokságot is, úgyhogy a Solberggel mindenképp számolni kell. Az Ogiérnek volt egy kis problémája a gumikkal, hiszen nagyon szitta a hangokat, hogy nagyon semmi tapadás nem volt, de hát ezeken az útminőségeken milyen tapadás legyen, mert hát havas volt, jeges, úgyhogy az nem volt egyszerű senkinek se. Ha már VRC-ről beszélünk, emeljük ki az Armstrongot is, hiszen azt hiszem összetettben a 4. helyen áll. Elég jó időket autózik, viszont ugye még a verseny a nagy része még hátra van, kíváncsi leszek rá, hogy milyen eredményekkel fog versenyezni. Illetve a Padont is szeretném kiemelni, hiszen hosszú idő után visszatér ide a Hyundaihoz, úgyhogy rá is kíváncsi leszek. Ő még szerintem annyira nem biztos a dolgából, vagy nem biztos az autóból, úgyhogy lehet, hogy ez neki még egy kis tanulófutam lesz. Néhány változás volt csak az idei évben, a tavalyihoz képest a szabályrendszerben. Ugye betettek egy olyan szabályt, hogy kötelező pihenőidő van, tehát hamarabb éget ér a nap, így többet tudnak pihenni a csapatok. Ez valószínűleg fontos dolog volt, mert panaszkodtak azt hiszem Portugália rally után, hogy nagyon keveset tudtak aludni, és korán reggel már indulniuk kellett. Illetve a motorcserét eszközölték, lehet motor cserélni a verseny előtt, meg talán a verseny közben is, ezt nem tudom pontosan, de 60 perces büntetés jár érte, de meg lehet csinálni ezt a motorcserét, illetve a lassítókat szabályozták, ha jól olvastam, 5 másodperces büntetés jár azért, hogyha valaki eltalálja a lassítót. Ez tavaly nem tudom, hogy fix büntetés volt-e, de arra emlékszem, hogy Centralon az Evans az 10 másodpercet kapott a lassító rombolásért. A Toyotánál volt egy-két változás az aerodinamikába. A felső légbeömlő rész az lekerült az autóról, ezt azzal magyarázta a Toyota, hogy ebbe az időszakban annyira nem kell hűteni az autók kabinját, így megszabadultak egy légellenállástól, és hát ugye a hátsó spoiler lett nagyobb, úgyhogy a Toyotánál ilyen kis változások voltak, illetve a szemfülesek észrevették, hogy a Hyundai-nak a hátsó sárhányó résznél volt egy bevágás, annak nem tudom igazából, hogy mi a szerepe, de ők is eszközöltek egy ilyen apróbb változást, illetve új dekorok is vannak, szerintem mind a 3 VRC csapatnak az autója nagyon bombán néz ki. Na és ahogy említettem, az SS6-ra fogunk menni, ez egy 18 kilométeres aszfaltos pálya, mondhatni azt, hogy tempós, és remélem, hogy egy tempós részt fogunk kifogni, azt szeretnénk, úgyhogy kíváncsian várom, hogy milyen helyszínt tudunk majd kinézni. Megmondom őszintén, most nem foglalkoztam azzal, hogy milyen helyeket tudunk választani, csak azt néztem ki, hogy melyik az a gyorsasági szakasz, illetve a pályát hol tudjuk a legkönnyebben megközelíteni, és akkor meg ott sétálgatunk majd. A legjobb helyekre itt Monte Carlo Rallyn születni kell, 1-2 nappal előtte be kell menni a gyorsasági szakaszra, annyira azért még nem vagyunk vadak, de remélem, hogy így is találunk 1-2 jó spotot. Úgyhogy mindjárt indulunk, és jelentkezek a pálya széléről. Na srácok, megérkeztünk ide a gyorsaságinak a szélére. Ezt a helyszínt fogjuk, vagy innen erről a helyszínről fogjuk követni a gyorsasági szakaszt. Még van nagyjából 1 óránk a kezdésig.
Solberg brutális, továbbra is. És hát őt várjuk a legjobban, kíváncsi leszek itt mennyire fogja elkenni, de egyébként ahogy most látom a Gravel Crew-t, ez erre a havas részre eléggé le fogják tövezni. Reméljük, hogy minél többen így döntenek, és akkor havas felhordásos lesz ez a kanyar. Úgyhogy eddig minden jó, az eső néha szemerkél, a pálya az nagyon vizes, de mutatom is. Úgyhogy ez lesz a menü. Azért kis faszatáj van itt, gyerekek. Na úgyhogy ez lesz a menü, mindjárt érkezik az első autó. Száraz lehet? Az a bagett. Bougier. Na most jön az az ember, aki mérföldekkel vezeti jelenleg a versenyt, de hogy meglepetésre vagy nem meglepetésre, Oliver Solbergről van szó. Nézzük meg, mit mutat. Toyota. Kis helyzetértékelés itt az első gyorsasági szakaszunk után. Azt kell, hogy mondjam, egy 10/7-es 8-ast adnék, volt rajta tempó, végtávon álltunk be, itt már a vége fele nagyon havas felhordásos lett a kanyar, nekünk tetszett, úgyhogy most menjünk ebédelni egyet, aztán utána még eldöntjük, hogy melyik gyorsaságira menjünk el, vagy visszajövünk ide, vagy egy másikra, azt majd megbeszéljük. Úgyhogy eddig minden jó, az eső azért eseget, itt-ott, úgyhogy az elállhatna, de eddig jó minden, srácok, úgyhogy folytatjuk tovább. Srácok, megérkeztünk a 8-as gyorsasági szakasznak a céljába. Így leparkoltuk a gépjárművet. Ilyen Dakarosba. Egyik kerék levegőbe, de semmi gond.
Na úgyhogy a 8-as gyorsasági szakasz céljától fogjuk megközelíteni a pályát. Egyáltalán nem tudom, hogy mi vár ott ránk. De próba cseresznye, gyerekek! Ilyenkor szokott szerencsénk lenni, úgyhogy abba bízom, hogy valószínűleg kiváló helyszín lesz. Felhordásos, havas, saras, poros, mondjuk poros nem lesz, mert csepereg az eső rendesen. Csepereg az eső. Még pár darab sörünk van, azt elfogyasszuk szépen, aztán mindjárt jelentkezek a pálya széléről. Légy szíves, Ádám, mondd el azt, hogy van, hogy légy szíves, bal oldalon haladja. Les Stunga, s'il vous plaît! És most jobb oldalon. Les Dreapta, s'il vous plaît! Na srácok, ahogy ígértem, jelentkezek az SS8-ról, itt állunk a pálya szélén. Ezt a részt fogjuk megnézni. Egy jobbos kanyar, és itt fognak elzargatni előttünk. Itt kell átmenjünk, gyerekek! De hogy megyek én itt át? Dehogy nem. Megyjük jó. Bear Grylls! Kezdtünk ide a gyorsasági szakaszhoz. Ez a 10-es, azt hiszem, vagy a 11-es, most nem tudom pontosan, most sétálunk befele. Nagy különbség, hogy a tegnapi szakasznál 4 kilométerrel a pálya szélétől zárták le az utat. Itt most egész sokáig fel lehetett jönni, úgyhogy ez ma könnyedség. A La Bréolé szakasz az full havas, 4 órás késéssel indult el az a gyorsasági. Azt lehetett olvasni, hogy tanakodnak azon, hogy elindítsák-e azt a gyorsot, mert veszélyes, de végül már McLaren a pályán van. Túlélő párbaj lesz az a szakasz. Kíváncsi leszek, hogy szedi-e majd az áldozatait az La Bréolé. De reméljük nem lesz gond, és mindenki beér biztonságosan. Mindenki szöges gumival jött ki egyébként a gyorsokra. Talán a McLaren jött ki 5 darabbal, mindenki más 6 darab szögesse. Úgyhogy lehet, hogy erre a gyorsa is jeges szakaszokat várnak. Kíváncsian várjuk, mindjárt jelentkezem a pálya széléről. Nagy nehezen sikerült ideérni a pálya szélére, mert a rendőr már nem akart volna felengedni minket, viszont volt még fél óra
körülbelül 45 perc a startig, aztán itt a többiek is mondták neki, hogy ne szórakozzon már, engedjen már fel minket. Úgyhogy ezt a helyszínt sikerült kifognunk, full jég az egész pálya. Az előző gyors, ugye a Le Briolet, az 28 km, talán 29, 27 perces időket mentek ott a srácok. Úgyhogy annyira nem tudják elsietni, de itt is talán gyökkettővel fognak közlekedni. Az a helyzet, hogy full jég, úgyhogy biztonsági autózás lesz valószínűleg szöges gumikkal, de azért ebbe a kanyarban van egy-két action, azt érzem, úgyhogy nézzük meg, mit mutat. Isten hozott titeket itt Franciaországban. Egészségünkre. Jó! Három füstöt is begyullasztottak. Jó, hogy nem kell látni a kanyar. Hú, azért pont befüstöl oda nekik, te. Ebből balhé lesz. Az rengeteg! Jaj, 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 jaj! Na srácok, ez volt a gyorsasági. Nagyon jól éreztük magunkat, szerintem jó kis kanyart tudtunk kifogni. Marti, neked mi a véleményed róla? Szerintem nagyon jó volt. Volt egy-két jelenet, kimaradt részek, vágatlan helyzetek, bármikor visszajönnék.
Na, szóval ezt jól kifogtuk, szerintem tetszett mindannyiunknak. A Solbergnek volt egy necces része, a szurkolói befüstöltek, 3 darab ilyen görög tüzet begyújtottak. Szerintem ott benne hagyott 1-2 másodpercet, mert a kanyarkijáratot elég szarul látta. Úgyhogy ez most bevált, aztán most megyünk le Nizzában, mert ott van a következő szállásunk. Onnan pedig, ha minden jól alakul, akkor odaérünk a monacói gyorsasági szakaszra. Úgyhogy tartsatok velünk továbbra is. Tikmó nem elestem? Érkeztünk a szombati szállásunkra, innen fogunk majd a monacói gyorsasági szakaszra elindulni. Most van 3-4, fél hétkor lesz a rajt. Innen Monaco nagyjából egy fél óra Nizzába vagyunk, és ezt a szállást azért már bátrabban tudom nektek mutogatni. Na, azért nem szar így. A víz amúgy nagyon jó. Ki fogom próbálni mindenképp, persze. Úgyhogy ez most egy jó kis kulipintyó lett. Kicsit pihenünk, aztán megnézzük Monacóban mi a helyzet. Egyébként 10 fok van, az idő szenzációs. Teljesen jó. Úgyhogy eddig ez a szállás a hétvége legjobbja. Ilyen hideg. Na, szóval így nézünk ki. Azért kilátás se kutya, az ott a vértes ott szembe. Na, megérkeztünk a pálya szélére, brutális embermennyiség van, nagyon rossz helyünk van egyébként, de legalább itt vagyunk a szélén. Itt testközelből fogjuk érezni a VRC-ket. Úgyhogy kíváncsian várjuk a kezdés, van még egy fél óránk, az eső esik, brutál sok ember van, úgyhogy mindjárt mutatom a helyzetet. Ezek voltunk innen a monacói gyorsasági szakaszról, eredményeket ne kérdezzétek, mert nem is néztem meg. Solberg után egyből eljöttünk, mert ahogy láthatjátok, megint zuhog az eső, megint meg kell láznunk, viszont ez a monacói millió, ez fantasztikus, ez a város csodás, úgyhogy remélem, hogy még ide vissza fogunk tudni látogatni. Holnap folytatjuk tovább a napot egyetlen egy gyorsasági szakasszal, aztán indulunk haza, úgyhogy srácok, holnap folytatás következik, maradj velem! Na srácok, úgy alakult, hogy nem sikerült bejutnunk a vasárnapi gyorsasági szakaszra, amit kinéztünk, mert 12 kilométerre le volt zárva, úgyhogy nem próbáltuk meg, inkább elindulunk, hogy időbe hazérjünk. Itt a tankolózónában még szemezgetünk egy-két rallyautót, úgyhogy ennyi volt nekünk a Monte Carlo rally, remélem, hogy tetszett a videó, ha tetszett, akkor iratkozz fel, lájkolj, és a következő videóban pedig egy műhelyjárat epizódot fogtok látni. Tartsatok velünk továbbra is, sziasztok!